Szeretettel köszöntelek, ne menj tovább, nézd végig a videómat, és kérlek szépen hallgass végig. Van fontosabb szerinted az egészségednél? Semmi. Tudom, hogyha nagyon fiatal vagy, akkor még ezzel nem foglalkozol. Igaz, én már 10 éves kor körül elkezdtem foglalkozni, hogy mi az egészséges, milyen ételek. 10 évesen már én azért odafigyeltem, hogy mi az, ami egészségtelen, és hogyha tudtam, hogy egészségtelen, akkor azt nem ettem meg. Na, tehát nincs fontosabb az egészségednél, kérlek. Úgyhogy figyelj oda, most Gyuri bácsit hallgassátok meg, mindjárt jön a Gyuri bácsi, és nagyon fontos, hogy a májunkat tisztítsuk meg. Egy évben legalább kétszer, ha háromszor megteheted, perfekt. Egy évben minimum kétszer tisztíts meg a májadat. Nagyon-nagyon fontos, hogy a májad rendben legyen, hogy tudjon működni. Ha esetleg bármilyen gyógyszert, vagy olyan ételt eszem, ami mondjuk többen az adalékanyag, ha a májad rendben van, akkor az ki fogja takarítani. És nem fogja feldolgozni azokat a dolgokat, ami nem kell, hanem azt így kisöpri, hogy nem. Tehát akkor nagyon fontos, hogy a májadat méregtelenítsd. Még annyit hagyd mondjak el, ugye vannak szervezetek, hotelek, ahol be lehet menni, és akkor 5 napig mondjuk nem iszol, nem eszel, csak zöld leveket. Én ezt nagyon-nagyon erősnek tartom. Maximum 1 napig tegyétek, de lehet 2-ig. Nagyon kiürül minden, ugye nagyon sok hasmenés is lesz ezáltal. Tehát én azt mondom, hogy azért túlzásba ne essünk. Ez a méregtelenítő tej, a gyógyteják, ezek perfekt és kifogástalan, és 3000 évesek a gyógyteják, úgyhogy kérlek, hogy csináljátok. Egészséges maradjunk az egész életünkben. Nem kell úgy meghalni, hogy betegek legyünk. El lehet menni csak úgy szépen, nyugodtan, úgy, hogy egészségesek vagyunk, de vége a gyengülés, mert így nem is egy ismerősöm is eltávozott. Akkor folytatom, és nézd meg a Gyuri bácsinak a videóját. Mit mond erről Gyuri bácsi? A drága Isten áldja meg a nevét. Már nálunk is megalakult a Complementer Medicine Társaság tavaly. Németországban már régen van, és érdekességképpen egy Dobos nevű professzor, keresztnevét nem tudom, Németországban is a Complementer Medicine Társaságnak ő az elnöke. Egy magyar ember. Chicagóban is a magyar ember kutatta ki, hogy a bélrendszerünkbe, bekerül bélrendszerünkből a hasüregbe az a szemét, ami az élelmiszereinkben van. Hát először is azt kellene csinálni, hogy rendesen kitisztítani magunkat. Elfelejtették az emberek, mert már nincs vallás, sajnos. Nincs vallás, elfelejtették a nagybőtöket. Az nem csak vallás volt. Az volt, hogy kitakarítsa belülről a szervezetét az a hívő ember, aki böjtöl. Ezt meg kellene csinálni, most már nem fél évenként, mint ugye régen volt a tavaszi, meg a húsvéti, meg a karácsony előtti nagybőjt, hanem most már negyed évenként. Minden negyed évben, mert borzasztó nagy a baj. Borzasztó nagy a baj. Nem is gondolják, hogy milyen nagy. Elmondok még egy érdekes dolgot. Van egy orvos ismerősem, mondhatnám azt, hogy barátom régen, dr. Varga Csobának hívják, egy gyógyszergyárban dolgozik kutató orvos. És a következőt írja a könyvébe. A Jóisten megteremtette a férfit, megteremtette a nőt. Kettőjük házasságából születik a család és a gyerek. Az ember megteremtette a vegyi anyagot, elpusztítja a nőt, és elpusztítja a férfit. A vegyi anyag. És erre mond egy példát is ő. Amerikából annak idején hoztak egy olyan port, amit úgy hívtak, hogy DDT, krumpli bogár ellen használtuk. Amerikában már akkor betiltották talán, vagy még akkor nem, de nem sokkal utána. Ennek a használata, ez beépül a növényekbe,
a krumplivár elleni DDT bekerül a talajba, több száz évig ott van, és csak nagyon lassan szívódik fel, kontergán bébik. A fiatalok nem tudnak róla. Kéz, láb nélkül születtek, de van, akinek a keze kinőtt, de csak a csuklójától, a vállától. Úgy hívták, hogy kontergán bébi. Az idősek emlékeznek rá. A DDT a következőt csinálja. Felszívódik a krumpli után a búzába, a kukoricába, a borsóba, a babba, meg mindenbe, amit utána vetünk a földre, én is gazdálkodok is. Elpusztítja a női nemi hormont, a DDT és a férfi hormont, az ösztrogént és az androgént. Sterilek lesznek az emberek egy pár száz év múlva. Sterilek lesznek. Nem lesz gyerek. Borzasztó. Hivatalosan ki van mutatva. Ez is, amit mondok az Egészségügyi Világszervezet kongresszusa, illetve vizsgálatáról, az is könyvbe le van írva. A mostani egészségügyi államtitkár asszony is írt például, a COPD-nek a cikkét, azt ő írta le ebbe a könyvbe. Ki kell tisztítani magunkat. Ki kell tisztítani minden negyed évben egyszer, két hétig. A csalánlevél te a keverék, kitisztítja a nyírókereket, kitisztítja a vérereket, kitisztítja a májat, az egyik méregtelenítőnk, kitisztítja a veseinket, a másik méregtelenítőnket. Egészségesebb áramlás lesz az egész szervezetében, a nyírók áramlás is egészségesebb lesz, meg a véráramlás is egészségesebb lesz. Nagyon sok ember küszködik ér problémával. El vannak messzesedve, koleszterin van benne, cukorlerakódás van benne, számtalan dolog van, hibás fehér vérsejtek vannak az érfalon belül lerakódva. És utána, amikor ennek a tisztításnak vége, ez két hétig fog tartani, akkor utána minden héten kettő teát mindenképpen meg kell inni mindenkinek. Ha élni akar, életben akar maradni, egészséges akar maradni. Az orvoslás tanításában nincs olyan, hogy egészség megtartás. Az csak a népi gyógyításban van. Megtartani az egészséget. A szegény ember, én éltem a Horthy rendszerbe. Tudom, hogy milyen volt a szegény ember. Nem volt pénze. Se gyógyszerre, se orvosra. És hogyha nem dolgozott, ha beteg lett, akkor éhen halt, ha a szomszédok nem segítették, általában segítették a szomszédok. Nem volt neki ennivalóra pénze. Tehát tisztán kell tartani a májunkat. Egyik napot kiválasztani, mondjuk egy héten egy pénteki napot, de inkább én a hétfőt ajánlom a tisztításra a hét elejét, mert általában szombat, vasárnap eszük túl magunkat, én nem, de a legtöbb ember. Mondjuk a hétfői napot kiválasszák, hogy hétfőn, minden héten hétfőn a tisztítás után megiszok egy csésze aranyvesző teát, mondjuk amíg nem vagyok csak 30 éves, vagy előtte. Utána vagy a gyermekláncfű teát, iszok egy csészével, vagy a mezei katánkból, vagy az egy nyári ürömből. A májnak, a működésének a segítésére. Nem a máj fog, nem a teja fogja kitisztítani a szervezetét, hanem a mája. És most hallottam nem túl régen egy nagyon-nagyon érdekes hírt, hogy mennyire jó például a májnak a hepatitis vírus is ellegyógynövénnyel pusztítani. Egy idős embernek már lemondtak róla, hogy a három vírus van, a hepatitis, az ABC vírus,
lemondtak róla, és akkor a fia erőltetve adta neki a dió.